Sziasztok! A mai videómban azt fogom megmutatni, hogy hogyan csinálj egy teljesen, de tényleg teljesen automata dinnye farmot. Ami kelleni fog hozzá, az az, hogy először is nyomd meg az F3-at, és nézd meg az F koordinátádat, és az, ha 2-es vagy 0-ás, akkor az jó. Én most 2-es fogom használni, és így rakj le egy darab sticky pistont. Ez elé rakj le egy bármilyen kockát. Fontos, hogy hát igen, elég fontos, hogy ne fű legyen vagy föld, mert az ugye befővesedhet vagy visszaföldesedhet. Ez elé rakj le egy fákját így, majd egy redstone-t. Bármelyik oldalára, vagy ide rakj egy kockát, arra fákját, fákja felé még egy kocka, és elé is egy. Erre a kockára rakj egy repeatert, ide, így is kockákat, és így. Szóval lesz ilyen X fajta alakzatod. Itt a tetején azt csináld meg, hogy raksz egy fákját, redstone fákját, szóval ebből lesz egy inverter. Nem ide, hanem ide raksz még kockát, arra redstone, szóval hogy ez egybe kösse ezeket. És így kihúzódik a piston. Ez azért jó, mert ez egy BUD, szóval block update rendszer. Érzékeli, hogy ha leraksz egy kockát. Látjátok? Amit lerakom, kihúzódik és vissza. Ezt kihasználva meg tudjuk azt csinálni, hogy mondjuk és itt majd lesz víz, és ide esik majd bele a dinnye. Most az kell, hogy először is ez a 3 kocka ide fog nőni a dinnye. Itt ás ki, ha jól számolom, ilyen 3 kockát, rak le egy sticky pistont, arra a földet, és itt ezt is ásd le, így. Szóval itt lesz egy lépcsőd, egészen a sticky pistonig. Ezt kösd be, ez felhúzódik, ez így jó is lesz, ezt ide rakod, ide, hát lehetőleg próbálj meg üveget rakni, bár az sem fontos, csak egy megvédi, hogy ne folyjon oda be a víz. Mivel ide fog nőni a dinnye, valakinek meg kell löknie, ezért ide rakod ezt a pistont. Majd így, ahogy én raktam, szóval ide erre a 3 helyre rak kockákat, és ezt így kösd be. És most jön az, hogy megkapálom ezeket, ez még is kell. Így. És ide rakjuk. Ide nőni fogunk. Dinnyét. Ide elülteted. Most én meg is növeszem, és nem várom meg még ide, hanem van. És mit látjátok? Lehúzódik, és ide löki, és ide újra kapál. Na, akkor újra megkapálni a földet. Mert mindig beleesik. Igen. Na, pont jól mértem ki. És ezt ugye meg tudod csinálni a túloldalára is, ami kell hozzá, ugye ez ugyanúgy. Ezek a dolgok, még ez, meg még föld. Mert ki fogom szedni. Most azt ajánlom, hogy ezt szigeteld el, mert így befolyna. És ugyanúgy szedj ki 3 kockát, rakd le a széttisztán, és így ezt vezesd ide. Erre rárakod a földet, és ezt ide bekötöd. Nem ide. És ugye ez már az, ahol ez a fákja van. Most így kicsit fordítva csinálom. De hát ugye erre az oldalra megcsinálod szimmetrikusan, annyi az egész. Mindent szimmetrikusan megcsinálsz. Na, csak sikerült. És ugye fákja. Redstone fákja. Redstone. Kihúzódik. Most ezt elszigeteljük. Ezt már ki is szedhetjük. Lerakhatjuk ide a piston. Majd így. És
mivel most készen is vagyunk, ezt is megkapálhatjuk. És ha most ide rakok dinnyét, de ez akár lehetne tök is, akkor elvileg is így működik. Ez itt a túloldalra is működik, de arra vigyáznatok kell, hogy ha a víz az így folyna, hogy most csinálom, na így már nem működne, hogyha ide rakod meg oda, ezért kellett megnézni az elején, hogy melyik irányba nézel. Mert most, mint látjátok, az F koordinátán 0, így pedig 2-es. Szóval, hogyha 0 vagy F felé kell lennie ennek a két pisztolynak. Ezt egyébként tesztelgetésekből tudtam meg, mert tesztelgetés nem értetünk egyszerűen miért nem működik. Aztán nem működik sajnos, így sehogy sem. Hát igen, még hogy este is működjön a szerkezet, ajánlott, hogy ide rakja a fákjákat. Én ide is szoktam még ilyen üveget rakni, és emögé egy fákját. És most is mutatom, hogy ez mennyire sötét. Egyből a legsötétebbre állítom, és hát ugye eléggé sok fényt kap az. Úgyhogy elvileg ennek így működnie kéne. Ennyi lesz mára. Majd legközelebb találkozunk, addig még nem tudom, hogy mit fogok csinálni. Sziasztok!